legalább jobb életük legyen, akkor változtatnánk, hogyha lehetne. változtatná. Igen, ha volna rá lehetőség, változtatnánk. Miért ne? Önök amúgy mi az, amire vágynak, hogyha gazdagabbak lennének, vagy mit szeretnének így az élettől? Hát először is, mint mindenki, egészséget szeretnénk, hogy az legyen. Azon kívül pedig, hát ha volna rá lehetőség, nekem is jó lenne egy autó, például tudnék értékelni egy autót, vagy tudnék értékelni egy másfajta házat, egy modernabbat, tehát volna igényem nekem is, de a nyugdíj mellett ez csak így marad. Mivel önök nagyszülőként besegítenek a szülőknek az unokákkal kapcsolatosan, mit gondolnak önök, hogy hát mi ebben a legnehezebb önöknek? Hát ezek a generációk, hogy ők már megint ők már a harmadik generáció, akivel én tulajdonképpen foglalkozok, felneveltem a fiamat, és mostan az unokáknak a besegítésében tevékenykedünk, és azért az unokák, ők megint egy más világ, ők már nem a mi gyerekeink, de attól eltekintve még jobban szeretjük őket. Hát én kívánok önöknek jó egészséget, sok szerencsét, és kívánom, hogy ilyen ügyesen tudjanak